Jó reggelt kívánok mindenkinek! Remélem mindenki kellemesen kipihente magát, úgyhogy nincs is más dolgunk, mint hogy hozzákezdjünk a munkához. Elsőként felkérném Szabó Gellért, mesemondót, ifjú tagunkat, Egyesületünk ifjú tagját, hogy meséljen egyet a viseletkész, külön a viseletkészítőknek. Jó reggelt mindenkinek! Én lennék Szabó Gellért. Két mesét mondanék, de azért mielőtt még elmondanám, tegye fel az a kezét, aki jelenleg most kipihent. Jó? Jó, az jó. Oké. Az első mese a Szabó csarás kabátja. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy Szabó. Ez a Szabó olyan ügyesen szabott és volt, hogy a 7 határban nem akadt párja. Híre a királyhoz is eljutott, mindjárt idővel királyi Szabó lett belőle. Egyszer egy különlegesen szép szövetből kellett varjon a királynak, aki fizetségül az aranypénzek mellett az anyagból maradt darabokat is nekiadta. A Szabónak nagyon tetszettek a gyönyörű szövetmaradékok, és azonnal nekilátott a méricskélésnek, szabásnak, varrásnak. Egy hosszú kabátot készített magának, melyben örömét lelte, és mindenki csodálta, amint délceggel végigment benne a városon. A Szabó nap mint nap éveken át viselte a szépséges, barnázöld, aranyszállal erezett kabátját. Abban állt szíve szerelme elé, hogy megkérje a kezét, azt viselte a lakodalmán, és a gyerekei születésekor is. Teltek az évek, míg nem egy napon észrevette, hogy már kapott a se szegélye, és a kanyakeinél is kifoszlott. Így nem mondhatta tovább, de kidobni sem akarta. Akkor a Szabó nekilátott méricskélni, szabni, vágni és varni, és végül készített belőle egy szépséges mellényt. Mindenki csodájára járt. Sok év után a mellény is szétfoszlott, de mivel a Szabónak nagyon tetszett a szövet, most sem akarta kidobni. Nekiállt, és addig méricskét szabott, vargatott, még nem egy kalapot készített magának. Ekkor már az unokáit sétáltatta. Amikor ez is kikopott és színét vesztette, a Szabó kifordította a szövetet, és addig méricskét szabott, vargatott, még nem egy nyakkendőt készített a szövetből. Igazán büszkén viselte nap mint nap, és bizony ámult, aki látta, még a király is megcsodálta. Hanem már telt múlt az idő, még nem egy napon a nyakkendőt is elkapott, és a Szabó gondolkodóba esett, mit is készíthetne abból az icipici szövetből, amely a nyakkendő beéléseként megőrizte a színét és a formáját. Addig törte a fejét, hogy a végén sok méricskélés szabás és varrás után egy gombot borított be a drága anyaggal. A gyönyörű gombot a kabátjára varta, nagyon örült neki. Nap mint nap viselte, és bizony ámult, aki látta. Sok év után a gombról teljesen lefoszlott a szövet, és a már öreg Szabó azon gondolkozott, mit is szabhatna, mit is varhatna már a megmaradt szövetszálakból. Estétől reggelig addig törte a fejét, hogy a végén sok méricskélés, szabás, varrás után elkészítette egy gyönyörűséget. Éppen ezt a mesét egy Szabóról, meg az ő csodálatos kabátjáról, és mesélte a gyerekeinek, és mesélte az unokáinak, és azok az ő gyerekeiknek, és azok meg az ő gyerekeiknek, s addig mesélték, míg nem én is meghallottam, és nektek most a Szabó kabátjának meséjét elmondtam. Köszönöm, de én nem ennyi. Köszönöm. A második mese a Krisztus megszaporítja a szegény asszony vásznát. Egyszer régen, amikor Jézus Krisztus meg Szent Péter úton jártak, s rájuk esredett, a legelső házba bekérdezkedtek éjjeli szállásra. Egy özvegyasszony lakott ott egyedül. Én úton járó vagyok, mindenki segítek, aként tudok. Ha meghálnak szalmámon, jó szívvel odaadok kicsi vászondarabom. Jól van, csak a szabad ég alatt nem leszünk. Jól esett Szent Péternek és Jézus Krisztusnak, hogy ilyen szívélyesen fogadta őket. Adott nekik egy kicsit, valami levecskét jó szívből. Reggel, mikor felkeltek és megköszönték a szállást, azt mondja Szent Péter az asszonynak:
Édes nénikém, amilyen munkához fog reggel, adja az Isten, olyat végezzen egész nap. Hát, ő milyen munkát végezzen? Fogta, hogy a földről ne tapossa azt a lenvásznat, megfogta, összecsavarta. Csavarta azt a szép, hófehér lenvásznat. Nem tudta már mindit megnőtetett, csak csavarta. Jaj, édes Istenem, hogy megállítottad ezt a vásznat. De már olyan pisálhatnékja volt, hogy alig tudja tartani, de nem adja abba, amíg föl nem pucolja. Hát már tele volt minden vele, de már nem volt hova rakja. Hát egyszer megbotlott, és akkor már el kellett menni pisálni. Sietett vissza, hogy folytassa tovább a munkát, de már nem lehetett a vásznat tovább csavarni. Így esett, hogy Jézus Krisztus úgy megszaporította a szegény asszony vásznát, hogy minden viseletkészítőnek jutott belőle, és ha szét nem szabták volna, az én mesém is tovább tartott volna. Köszönöm a figyelmet! Legyen csodás napjuk!